Oda az igazság! 5 év tanulás, tényleg 10 év kényszer munka? Keretszámadás. Avagy hány kövér csikken akartok még elnyomni a szemünkön? Ha az egyetem számodra túl elit hely, ki segít téged ez a diákhitel? Halld meg a hangom, te diák, s hidd el, csak a végsőkig bírjad néma hittel. Nem! A hallgatónak nem hallgassa neve! Kényedkedved szerint ne öld a szót bele! Az oktatás nem buktatás! A jövőtán összerakja más! A hallgató nem manöken bábú, a tudás nem tudatáru, lekopott rólunk a személyehezé, a csonkításból elég volt már évben éppelé. A kultúrából kivonva sok 100 milla, tudott volna Petőfi vagy József Attila stadion lépcsején állva tanítani. Oly kellemes nektek ezt a pénzt tapintani. Tudás elvonási tünetek? Tüntetek. 100 milliárdok hová tüntetek? Stadionokba ömlik a piát. Miért? A diáktán piálni jár? A hallgató nem manöken bábú, a tudás nem tudatáru, lekopott rólunk a személyehezé, a csonkításból elég volt már bőven épp elég. Maradhatok a kövekre ragadva, nem emel föl senki. Nincs támogatás. Ha valami tudás engem lángra kapna, hát aludj el szépen, kis parázs. Az egyetem merevlői fal, hogy ne álmodj és ne érezz. Ez az a rendszer fölfal, kell lesz a tananyag cseréjéhez. A hallgató nem manöken bábú, a tudás nem tudatáru, lekopott rólunk a személyehezé, a csonkítás